Használtunk ugye PVC csövet. Most próbáljuk valamit kezdeni egy szemetes zsákkal. Ennek a szemetes zsákot az igaz, egy picit megpreparáltuk, mert ugye annyira könnyű a súlya neki, hogy hát nem igazán a borszaszégő segítségével talán megteszi nekünk azt, hogy alakul. Remélem nem ég meg, mert szokott olyat csinálni. Hát ugye szokott csinálni. Túlsúlyos lett a hőlékballon, itt van az oldó mellettem a másik oldalon. Néhány súlyt leszedünk róla. Még mindig. Spó, gyere ide, segíts, légy szíves. Kapaszkodj vele! Akkor már nem kell segíteni, köszönjük szépen. Téged akartam megkérni, hogy segíts a ellensúlyoknak a Szállj! Talán itt tessék utána futni. Tovább elérek! és ugye ez vissza is tér. Még.